Ismét elkezdett a nép, mely számunkra most más volt, mint a többi. A 8. évet befejezve, most búcsúzunk iskolánktól és tanárainktól, lezárva életünk egy fontos szakaszát, mely egyben a gyermekkort is jelentette számunkra. Nagy izgalommal készültünk erre a mai napra, így kérem, hogy fogadják szeretettel a búcsú műsorunkat. Eljött a búcsú napja, gyűrűk a sok diák, köszöntésre sorakoznak, szólnak a melódiák. Megmutattunk egy kicsit, hogy múlnak az évek, emlékek kavarognak, újra mint szépek. Távol már a kezdet, de távol még a vég. Elértem a lavíritus közepét. Csalódások, gyönyörű emlékek, velem vannak, megőrződnek. Megfelelni tudom a rám költött éveit, s intő szavait tengerét. Könnyeit, melyeket pazaroltál egy tékozó emberért, kezeinek rágyoltam el első léptek során, a felvezetett gombokat, csinteléseit után. Most itt állunk ballagó nagyszabadságként az elvitától hosszú évek emlékei kavarognak bennünk. A versenyek erőpróbálói, kirándulások, vidám pillanatai, a felneletek, dolgozatok, szívtók, oktatók, tételei, megadó vidám szomorú emlék. Az első két szolgástól, de a szói évek és jelenben dorgálás, biztató hit, pár csintelés. Majd a kép most elmosódik. Szemem sarkában titkon kíváncsi könnyek ülnek. Torkomra forra vágyam, és nincs elég szavam rá, hogy mindent megköszönjek. Én oly sok szeretetet kaptam, és oly nagy szeretetben értem, ha odakint is ilyen szép az élet, én boldog leszek, és nem hiába értem. Én oly sok szépet és jót tanultam, itt mindig hűtársak között voltam. Az évek hamar elrepültek, de emlékük elkísért, amíg élek. Elindultunk egy ismeretlen úton, és nem tudjuk még mit, hogy mit hoz a sors, de bármi jön, míg élünk, nem feledjük az iskolát, mely útnak indított, és együtt eltöltött sok szép napot. Búcsúzunk attól, aki minket éveken át a jóra intett, tanított és védett. Most a búcsúnak percéhez érve, telve reménnyel elindulunk. Ha azt hallod majd rólam egyszer, hogy legszebb álmom megtagadtam, elmondanak mindennek rossznak, csak mosolyog, mert jól tudod, hogy az, aki voltam, az maradtam. Ha elmennék messzire, és onnan nem érnék,
csendesen, és mondanák, hogy látod, a hűtlen vágja szavukra csendesen, és mosolyog, te jól ismersz engem. Búcsúzónak minden emlék drága. Egy száraz lomb, egy moha, egy kiskamin. Hogy emlékezzék a távolban is. A helyre, melyre visszavonja vágya, tanul lesz érzéseiről haláláig, s egy semmi így legdrágább kincsé válik. Remény, csalódás, küzdés, bukás, sírig tartó versenyfutás. Keresni a jót, a nemes, a szépet, s megtalálni, ez az élet. Nem elég a jóra várni, a jót akarni kell, de nem elég akarni, tenni kell. Útjaink száz felé válnak, de szívünk egy félrejutott. Nekivágunk a köztemes mának, és építkedünk egyszer holnapot. Várva vár, mégis nehéz számítani a mai nap. Néhány évvel ezelőtt még irigykedve néztünk idősebb diáktársainkat. Akkor nem gondoltunk arra, hogy ez a nap számunkra is eljön. Nem gondoltunk arra, hogy egyszer mi is itt állunk, kisült szemekkel, ennek a búcsúztatónak középpontjában. Akkor még arra sem gondoltunk, hogy ezen a napon lezárul életünk egy szakasza. Csak az utolsó napokban éreztük át igazán, hogy mennyire biztonságban voltunk itt. Ismertük tanáraink szokásait, iskolánk rendjét. Tudtuk, kihez fordulhatunk segítségért, mit hol találhatunk, kiben bízhatunk. Otthon voltunk. A mai nap döbbentett igazán minket rá arra, hogy itt az idő, lassan mennünk kell. Búcsúzunk tanárainktól. Köszönjük, hogy 8 évig tanítottak, neveltek bennünket. Köszönjük a szeretetüket, türelmüket, közvetlenségüket. Köszönjük, hogy elnézőek voltak csintevéseinkért. Köszönjük, hogy tanítottak, köszönjük a mindennapi törődést, és ígérjük, hogy igyekszünk helytállni a középiskolában, és megtalálni helyünket a nagyvilágban is. Hiszek abban, hogy élni érdemes. Talán nincsen célja és értelme, mert cél és értelem emberi fogalmak. A világnak nincs rájuk szüksége. A világ több, mint minden emberi. Hiszek a világban, mert eszem el nem éri. Én hiszek a harcban, az ész harcában. Hiszek a művészetben, mely kinyitja elénk a világot. Hiszek a lélekben, mely szereti a világot. Hiszek a harmóniában, melyre vágy a lélek, a szépségben, melyet kiáltozik az anyag. A szeretetben, melyért epednek a népek. Ember vagyok, és hiszek az emberben. Az élet egyetlen esély. Vedd komolyan. Az élet szépség. Találd meg. Az élet boldogság, Üzlet. Az élet tehát valóságát. Az élet kihívás. Fogad el. Az élet kötelesség. Teljesít. Az élet játéknyelv. Az élet érték. Vigyázz rá! Az élet vagyunk.
használsz fel. Az élet szeretet. Add át magad. Az élet titok. Szerinted meg. Az élet ígéret. Teljesíts. Az élet szomorúság, győznek. Az élet a Életed. Az élet küzdelem. Harcolni. Az élet kaland. Vállal. Az élet jutalom. Érdemelt ki. Az élet, éjjel. Legnagyobb cél pedig itt a földi létben ember lenni mindig, minden körülményben. Én is kérek szépen egy kis figyelmet. Ezért 2 évig egyes szinten találkoztunk. És én azt mondom, hogy szerencsésnek mondhatom magam, hogy taníthattalak benneteket. Ugyanis én egy nagyon-nagyon kedves osztályt ismertem meg bennetek, de mint gyerekek is, és én úgy gondolom, hogy a közösség is nagyon szimpatikusak voltatok a számomra. Hát azt nem biztos, hogy minden pillanatban tudtuk és értettük a fizika törvényeit, de hát igen, dolgoztunk rajta, hogy ez minél tisztább legyen. Én úgy gondolom, hogy azért tisztességesen tettétek a dolgotokat. És hát ugye marad is egy kép, marad is egy CD, egy fizika óráról, hogy 20-25 éves osztály találkozótokat szervezitek, és esetleg én még élni fogok, vagy nem, hogy valakinek oda fogom adni ezt, akkor ez egy kuriózum lesz és érdekesség lehet akár a számotokra, hiszen ezt megörökítettük ezt a fizika órát. És hát én úgy gondolom, hogy azok a gondolatok, amiket ti elolvastatok, az arcokon az úgy tűnik nekem, hogy egy kicsit át is éreztétek és át is gondoltátok ezt. Én azt gondolom, hogy nagyon fontosak, hogy legyenek gondolataink, legyenek elképzeléseink a jövőnkről, a világról. Egy nagyon picit behajtom, de csak egy nagyon picit. És azt is
tényleg én jó szívvel vettem a gondolatok között, hogy úgy gondoltátok, hogy ti itt jól éreztétek magatokat, és úgy éreztétek, és úgy éltétek meg, hogy figyeltünk rátok, és szeretetben tudtátok ezt a 8 évet eltölteni. Azt mondom, ez egy legfontosabb feladatunk, hogyha ezt sikerült teljesíteni. És azt is mondtátok a gondolatok között, hogy van egy